Živijo, en lep pozdrav vsem skupaj. Spoštovana predsednica Katalin Novak, spoštovana ravnateljica Silvia Hajdinjak-Prendel, spoštovane učiteljice in učitelji, drage učenke in učenci. Minden jót kívánok, szép jó napot! Kedves Novák Katalin elnökasszony, kedves Silvia Hajdinjak-Prendel igazgatóasszony, kedves tanárok, kedves diákok, köszöntelek benneteket! Zelo sem vesela, da sem danes tu s kolegico in prijateljico, predsednico Madžarske Katalin Novak. Dve ženski predsednici v dvojezični šoli sta dokaz prijateljstva in zaveza sosednіх držav k spodbujanju prijateljstva, spodbujanju sobivanja, učenja in spoštovanja raznolikosti. Nagyon örülök annak, hogy ma itt lehetek kolléganőmmel, barátommal, Magyarország elnökasszonyával, Novák Katalin elnökasszonnyal. Két női elnök egy kétnyelvű iskolában a barátság és a szomszédos országok azon elkötelezettségét tükrözik, hogy ápolni kívánjuk a barátságot, az együttélést, a tanulást és a sokszínűség iránti tiszteletet. Ena najpomembnejših stvari pri razvoju človeka je razvoj govora. Z govorom izražamo svoje želje, čustva, potrebe in preko govora navezujemo stike z ljudmi. Na govoru in stisku rok temelji diplomacija. Preko govora in besed navezujemo prijateljstva. Az ember fejlődésében az egyik legfontosabb dolog a beszéd fejlődése. A beszéddel fejezzük ki vágyainkat, érzéseinket, szükségleteinket. A beszéd révén teremtünk kapcsolatokat másokkal. A diplomácia is a beszédre és a készfogásra épít. A beszéd és a szavak révén barátságok kötődnek. V Lendavi in prav v tej ustanovi se učite dveh jezikov in ustvarjate in komunicirate v dveh jezikih. V dveh jezikih se učite, v dveh jezikih se sporazumevate in seveda navezujete prijateljstva. Ebben a lendvai intézményben két nyelvet tanultok. Két nyelven alkottok, két nyelven kommunikáltok. Tehát két nyelven tanultok, két nyelven beszélgettek, és két nyelven barátkoztok. In prav ta šola vam daje možnosti, da svet in dogajanje okoli sebe bolj razumete. In tudi preko dvojezičnosti, preko boljšega razumevanja kulture svojega in sosednjih narodov, postajate bolj občutljivi tudi za potrebe, želje in stiske drugih ljudi in posameznikov drugih narodov. És ez az iskola az, amely lehetőséget biztosít, hogy jobban megértsétek a világot, és azt, ami körülöttetek történik. És a kétnyelvűség révén a saját és a szomszédaid kultúrájának jobb megértése által talán érzékenyebbé válunk az iránt, hogy jobban megértsük más nemzetek kultúráját, igényeit, vágyait és szükségleteit. In prav to je prava dragocenost te ustanove. Večjezičnost bogati ne le vas kot posameznike, ampak bogati tudi družbo. És pontosan ez ennek az intézménynek a valódi értéke. A többnyelvűség nem csak az egyént, hanem a társadalmat is gazdagítja. Srednja šola Lendava je šola, ki s svojimi programi uči za življenje. Veseli me, da sta obe državi pomagali, da se je šola še razširila in bo s svojim poslanstvom pri izobraževanju mladih pomagala, da se bo regija razvijala. Prizadevanja ravnateljice, podpora šoli s strani obeh držav, podpora lokalne skupnosti ter pomurske madžarske narodne skupnosti, ki so sodelovali pri projektu širitve šole, kaže na zavedanje vseh, da je prihodnost regije prvenstveno treba spodbujati izobraževanje mladih v regiji. Zato priznanje vsem vpletenim v ta projekt. A Lendvai Középiskola programjai által az életre tanít. Örülök annak, hogy mindkét ország segítette ennek az iskolának a bővítését, és a fiatalok oktatására irányuló küldetése segíti a régió fejlődését is. Az igazgatónő erőfeszítései, az iskola mindkét országból érkező támogatása, a helyi önkormányzat és a Moravidéki Magyar Önkormányzati Közösség támogatása mind-mind segítette az iskola bővítési projektjének a megvalósítását,
és azt mutatja, hogy mindenki tisztában van azzal, hogy a régió jövője érdekében elsősorban a fiatalok oktatását kell elősegíteni. Úgyhogy köszönet és dicséret mindenkinek ezért a projektért. Dijakinjam in dijakom pa želim, da bi znanja in prijateljstva, ki jih boste pridobili tu, znali dobro uporabiti v življenju in da boste prijateljstva, ki so se stkala med vami, nosili s seboj vse življenje. A diákoknak pedig azt kívánom, hogy az itt szerzett tudást és barátságokat jól tudják majd hasznosítani az életükben, és hogy ezek a barátságok egész életre elkísérjék őket. Učiteljicam in učiteljem pa privoščim učeče in zvedave učence in da ne bi jezikali nazaj dvojno v dveh jezikih, ampak po pravi meri in po pameti. A tanároknak pedig azt kívánom, hogy tanulékony és kíváncsi tanulóik legyenek, hogy ne feleseljenek velük két nyelven, hanem hogy a két nyelvet helyes módon, helyes célokra alkalmazzák. Hvala lepa za povabilo in možnost ogleda vaše šole. Jaz vam želim lepe prihajajoče božične in novoletne praznike in bodite dobri drug do drugega. Hvala lepa. Köszönöm szépen a meghívást, köszönöm szépen, hogy megnézhettem az új helyiségeket és az iskolát, mint olyat. Mindenkinek kellemes, közeledő karácsonyi ünnepeket és nagyon boldog új esztendőt kívánok. Köszönöm. Tisztelt elnök asszony, tisztelt igazgató asszony, hölgyeim és uraim, kedves diákok! Spoštovana gospa predsednica, gospa ravnateljica, cenjeni dijaki in dijakinje. Kosztolányi Dezső gondolatát idézném, aki egy többnyelvű városban, Szabadkán született. Ő fogalmazott így. Rada bi citirala znanega pesnika Kosztolányja, ki je tudi se rodil v dvojezičnem mestu v Subotici. A magyar nyelvhez végtelen szeretettel ragaszkodom, bár 10 nyelven értek, és 5-öt rendesen használok. Zelo sem navezan na madžarski jezik, čeprav poznam 10 jezikov, govorim pa 5 jezikov. Úgy érzem, hogy hasonlóképpen van ez itt Lendván is, hasonlóképpen van ez a Buravidéken és Rábavidéken is. Menim, da je to podobno tako tukaj v Prekmurju, kot tudi v Porabju. Amikor az itt élő magyar nemzeti kisebbségnek a tagjai a magyar nyelvet használják, akkor tudatosan döntenek a magyar anyanyelvük használata mellett. Tukaj živeči Madžari, ko se odločajo za rabo svojega maternega madžarskega jezika, se to odločajo zavestno. A többnyelvűség kincs, a többnyelvűség érték. Večjezičnost je zaklad, večjezičnost je vrednota. Valószínűleg az itt lévő fiatalok nem is tudják azt, hogy a mi nagyszüleink korában még, hogyha valaki balkezes volt, akkor nem engedték, hogy a balkezét használja. Tukaj zbrani mladi verjetno niti ne vedo tega, da v času naših starih staršev tistim, ki so uporabljali za pisanje levo roko, so večinoma to preprečili. Lekötötték a kezét, hátra kellett tennie, és kötelezték arra, hogy azt a kezét használja, a jobb kezét, amit a többség használ, és amiről úgy gondolták, hogy ez ügyesebb, mint a bal kéz minden egyes ember esetében. Torej, privezali so jim roko, so morali levo roko držati za hrbtom in jih tako nekako prisilili v uporabo desnice, ker je pač večina to tako zahtevala. Nem fogadták el azt, hogy van, aki balkezesnek születik, van, akinek a bal keze az ügyesebb, mint a jobb, és ettől nem lesz kevésbé értékes, mint a többi ember. Niso sprejeli tega, da nekdo bolj uporablja svojo levo roko, da je bolj spreten z levo roko. Mostanra szerencsére rájöttünk, hogy nem így van, ez nem volt helyes. Sedaj smo že to ugotovili, da to ni bilo tako prav, to ni dopustno.
Most már tudjuk azt, hogy mindenkit abban kell segítenünk, támogatnunk, hogy a benne rejlő képességeket a lehető legjobban használni tudja. Sedaj se že zavedamo in vemo, da moramo vseh spodbujati tisto, kar najbolje obvladajo, kar jim je najbolje gre od rok. Most arra rájöttünk, hogy az anyanyelv használatát nem tiltani kell, nem megnehezíteni kell, hanem éppen ellenkezőleg bátorítani. Ugotovili smo, da raba maternega jezika ni stvar, ki jo treba preprečevati, ampak treba spodbujati, da se uporablja materni jezik. Nem attól lesz valaki jó szlovén állampolgár, hogy nem engedjük, hogy egyúttal magyar is lehessen. Nekdo ne bo zaradi tega dober slovenski državljan, če mu preprečimo, da uporablja madžarski jezik. És nem attól lesz valaki jó magyar, hogyha megtiltjuk neki azt, hogy a szlovén kisebbség tagjaként szlovén is lehessen Magyarországon. Ravno tako ne bo tisti dober madžarski državljan, ki mu preprečimo, da bi kot porabski slovenec uporabljal slovenščino na madžarskem. Nem minden országban értik a nemzeti kisebbségek gazdagságát, erejét, fontosságát. Ne razumejo pomembnosti bogatstva narodnih manjšin v vseh državah enako. Elnök asszony és én tudjuk, hogy egy nemzeti kisebbség tagja nem ellenség, hanem erőforrás. S gospod predsednico se obe zavedava, da pripadnik, član neke narodne skupnosti ni sovražnik, temveč zaveznik. Mi elnök asszonnyal, Natasával egyetértünk abban, hogy minden eszközzel segítenünk, támogatnunk kell nemzeti kisebbségeiknek a tagjait. Gospod predsednico se strinjava, da je potrebno podpirati člane vseh narodnih skupnosti. Szomszédok vagyunk, és már csak ez a szomszédság is kötelez bennünket arra, hogy a kapcsolatainkat erősítsük és ápoljuk. Sosedje smo in prav to dejstvo, da smo sosedje, nas zavezuje k temu, da te vezi ohranjamo in krepimo. Büszke vagyok arra, hogy Magyarország és Szlovénia együtt támogatja az új tantermeknek a megépítését, vagy támogatta az új tantermeknek a megépítését, és hogy együtt adhatjuk most ezeket a tantermeket át önöknek. Zelo sem ponosna, da sta Madžarska in Slovenija skupno podprli, financirali to gradnjo in me zelo veseli, da sva lahko obe danes tukaj na slovesni predaji teh prostorov. Köszönjük a pedagógusoknak, hogy két nyelven is hajlandóak önöknek elmagyarázni mindent. Zahvala tudi pedagogom, učiteljem, da so pripravljeni vse razložiti v obeh jezikih. És biztos vagyok benne, hogyha valamit nem értenek, akkor nem arra hivatkoznak, hogy ez egy nyelvi nehézség miatt volt. In sem prepričan, da če česar ne razumejo, ne vzamejo kot izgovor, da zaradi jezika ne razumejo. Én a lányokhoz, a diák hölgyekhez szeretnék még egy mondat erejéig fordulni. Rada bi se še z mislijo obrnila na dijakinje predvsem. Olyan kivételes helyzetben vagyunk, hogy Szlovénia első női köztársasági elnöke és Magyarország első női köztársasági elnöke lehet most itt együtt önökkel. Smo v posebni situaciji, ko sta tu med vami prva slovenska predsednica države ter prva predsednica Madžarske. És abban bízom, hogy ez a lányoknak, ez a hölgyeknek azt a biztatást is jelenti, hogy nincsen olyan tisztség, nincsen olyan feladat, ami ne lenne elérhető vagy megvalósítható számunkra, nők számára. Sem prepričana, in to velja tudi za spodbudo vsem dekletom, da ni to, da ste ženske, ni nobena ovira, tudi pri višjih funkcijah. Legyenek akár majd fodrászok, szakácsok, vagy éppen fejlesztő mérnökök, akkor is lehetnek szakmájuknak a legjobbjai a világon. Lahko postanete ali frizerke, ali kuharice, ali inženirji. Bodite prepričani, da ste lahko kljub temu dobri v svojem poklicu. Ez igaz a lányokra és a fiúkra egyaránt. Kar velja seveda tako za fante kot za dekleta. És az, hogy két nyelven beszélnek, az azt is jelenti, hogy két nyelven képesek gondolkodni is. In to, da govorite dva jezika, pomeni tudi, da ste sposobni razmišljati in misliti v dveh jezikih. Aki pedig két nyelven tud gondolkodni, az bizonyára jobb esélyekkel indul, mint az, aki csak egyen. In tisti, ki lahko razmišlja v dveh jezikih, bo štarta na svoji poti z večjimi možnostmi. Úgyhogy én azt kívánom önöknek, hogy a jövőben is merjenek beszélni, gondolkodni és álmodni mind a két nyelven. Želim vam, da boste si upali tako sanjati, govoriti, razmišljati tudi v prihodnje v obeh jezikih.
Köszönöm elnök asszonynak, hogy együtt lehetünk ezen a mai ünnepségen, önöknek pedig köszönöm azt, hogy meghallgattak. Najlepša hvala, gospe predsednici, da smo lahko skupaj danes na tej prireditvi, vam pa najlepša hvala za pozornost.